reggelt, második napunk, szállás probléma után, ami megoldódott. Mutatom a szállást, amit ígértem. Összességében egyébként nem néz ki rosszul a szállás. Vállalható volt a szoba, vállalható volt az ágy. Ott vannak a kis házak, erről pedig volt egy étterem része, ahol elég jó kaját kaptunk szerintem. Úgyhogy minden jó, ha a vége jó volt, és jól indul a napunk. Úgyhogy mai nap terv, irány a Transalpina, közben megnézzük, hogy van egy ilyen Agyagfalu című történet, oda bemegyünk, megnézzük, ez a mai terv, gyerünk, üljük a motorra, nézzük ezt a Transalpinát. Induljon akkor a második napunk, otthoni idő szerint 8 óra, itteni idő szerint 9 óra, 26 fok, az időjárás azt mondhatnám, hogy nagyon meleg, már most is. A mai etapunk 351 km a szállásig. Közben megnézzük ezt az Agyagfalut. Kis mellékúton fogunk először egy 50-60 km-t valószínű gurulni. És akkor nézzük, hogy milyen lesz ez a mai nap. Ez az útszakasz egyébként sok izgalmat nem rejt magába, majd mindjárt ide ki fogom írni, hogy mi az útnak a száma. Egy kis összekötő út, én azt hittem, hogy ez forgalomos lesz, de ahhoz képest elég nagy a forgalom rajta. És az út minősége se a legjobb. Erre azért ilyen szekereket lehet még látni. Ez a történet, az aszfaltút elfogyott. Beszéltünk itt egy mukival, azt mondta 5-6 km elvileg, vagy 7. Ilyen zúzott kővel felszórt a történet. Most a többiekkel azt beszéltük, hogy ezt bevállaljuk. Mondjuk nekünk azért akkora problémát a Triumphal meg a GS-nek nem okoz, többiek majd látjuk, hogy bírják, majd kiderül. A TKC 70 legalább dolgozik. Azt mondta a bácsi, a Teslával elmentek erre, úgyhogy elvileg jónak kell lenni. Hát nem is jó, de... Hát csak, hogy mindenki tudja majd ezt referálni. We some owners, baby, we don't got no rent due. My trick, but my wife, you like to trick too. Merry Christmas, hey Saint Nick. What we want, get, we on wait list. How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. 3, 2, 1. Anywhere I'm at, turn the city up. I can flip it. A Nagybiharra fölmentünk, akkor itt is el fogunk menni. I saw when I first met you. There was a glimpse of what's to come. I don't want any. Az offroad terep nem tudom, hogy tetszik a többieknek, de majd kiderül. There was a warmth, there was a feeling that no matter how hard I try, I can't describe. There was a love, there was a meaning. I've never been so happy that I'm still alive. Viszont van egy nagyon jó kis tehénitató. Mehetünk drágán tovább? De a látvány az nagyon jó. A Sigis GPS-em egyébként ezt nem mutatta, mert elvileg nem burkolat nélküli az út, mert az ki van vele húzva. Valóban azért burkolat van rajta, igaz, hogy múrva, nem aszfalt. Majd alóra ki fogom írni, hogy melyik volt ez az út. Eddig 10 km-t jöttünk ezen a múrván. Elvileg 14 a főút, hát majd kiderül. De viszont a látkép az teljesen az a falusi. És az az érdekes egyébként, lehet, hogy videózni még nem videóztam le, de a folyamatos autómozgás van rajta egyébként. Hű, locsolja. Szerintem nagyon néznek, hogy mit csinálnak ezek itt. I keep
Na, viszont ez tök jó ez az út, ez szintén még azt hiszem, hogy a 107-es út, de ki fogom érni szintén, amit már többször mondtam, mert így nem biztos, hogy elsőre azt mondom, hogy tudom, hogy hol vagyok. Végelőtt a Murvának egy 15 km egyébként az a Murva, de a helyek, ahol jártunk ott fönt, az csodálatosak egyébként. És ez az út meg nagyon romantikusnak mondhatnám, de teljesen jó, tényleg ilyen kis szűk út. De amit látjátok a videón is, gyönyörű, a kis patak itt csörgedezik mellettünk, gyönyörű szép nagy sziklák. Kellemes út tényleg. Erről beszéltem, kempingezni a legideálisabb egyébként. Lehet, hogy nem is templom, ez ilyen kolostor inkább, nézd csak. Szerintem. Sütnek, főznek, nem tudom mi, ott hátul van ilyen konyharész. Kávézás, pihenés után DN7-esre rátértünk, ez egy főút, ami megy Nagyszebel irányába. DN7-es és innen irány a Tündérvölgy. Jó nagy lyuk volt. Orumbák fele befordultunk 105J nevű út, és indulunk a Tündérvölgy felé. De egyébként tök hangulatosak ezek a kis faluk itt. És akkor ide értünk a kis tündérházakhoz. Be is értünk a kis faluba. 20 lej volt fejenként a belépő. Kártyával tudtunk fizetni. És nagyon szép a látvány. Följöttünk a kis toronyba. Nagyon szépen meg van csinálva ez a kis park. Tök jól néz ki. Rengeteg kis büfé végig. Fasz a kis leülők. Nagyon szép. Fordultunk a Transalpinának a fölvezető útjára. Délután 3:30, azaz 4:30 van. És a szállásunk még 100 km-re van innen Novácsi után. Úgyhogy nézzük akkor a Transalpinát. He got a
Ezek nagyon durvák, és ezek még csak most megy fölfele, bazzeg. He's out of the ring. Oh, wish I was my best friend instead. Ja. Fölértünk a Transalpinára, az időjárás csodálatos, én még nem voltam fönt így, hogy 16 fok van most jelen pillanatban, kis fejfedőt azért a fejemön hagytam. A táj, voltam már fönt egy párszor, mindig nagyon hideg volt, de a táj akkor is lenyűgöző volt, és a táj most is lenyűgöző. Nézzétek csak! Úgyhogy nagyon tudja a táj ezt a történetet. Imádom ezt az erdélyi részt, imádom Romániát. Tök jó. Bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed out, I hit me to chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade, get applaud, that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the cradle. What's up, only right that I do it. Colossal until I'm a boss, so they want me to fail. Look, we prevail. Tell them to point out who said it, they run it. Bitch, I'm on your tail. Know that they talking, they telling them tales. Just know how to tell, that shit for the sale. Hey, they talk like they got it, but they need to stop it. I'm leading with logic, my heartbeat is frosted. I seen it, got optics I needed from Shawty. She mean with the top and it's obvious. They need him a target, I'm dodging their darts, make them reach for the stars. I'm dumping, I'm forcing the pun off the runs. I'm moving with caution, I'm saucing my nigga is nothing. From nothing to something they'll never be. Tycooning, I'm Jay with the thizzle face. I'm nothing my section has ever seen. Run the ice so I'm clutch, I don't need a screen. I'm Curry, I spit shit from 30 deep. Do the pin in the pad like a surgery. She be curving you just to flirt with me. Toolie tucked off, but the jewels out. I just in a home with a full mouth. I'm a rare. Transalpina az még mindig hozza az élményt, csodálatos. Este 7 óra van már román idő szerint, a nap még mindig fönt van. Eszméletlen jó ez az út. Azt a betyár úristen, de jó. Azóta ránk köszön be, nem? This is me, I'm so royal, and you all wanna be round. Yeah, you all wanna be round. Round a champion, a champion. I got tons of soul on my true collective ball. Famous, so famous, #1 desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one and yeah, that's how I roll. I got change to throw, I don't care about no gold. Better, so much better. Jó reggelt, harmadik nap reggelik. Az időjárás nagyon rossz, szakad az eső, ezt mutatja egész fél napra legalább. Úgyhogy mire fölérünk a pályáig körülbelül, akkor fog szerintem elállni az eső. A szállás az csodálatos volt, ki fogom írni a nevét, mennyibe került ez a 13 főre ez a szállás, mert most így fejből így korán reggelnél várjátok el, hogy én ezt rögtön kivágom így, hogy mennyi volt.
de nagyon pazar. Úszómedencével, sok szobával, nagyon minőségi cuccokkal, úgyhogy kávéfőzőtől elkezdve mindenhol, amit tudunk használni. Tökéletes szállás, ez Novácsiban van, úgyhogy ha gondoljátok ezt, mert bátran merem ajánlani, jó szállás volt. Úgyhogy a mai nap irány Makó, 400 mennyi kilométer, ebből szerintem olyan 150-170 lesz, ami nem autópálya, a többi fölmegyünk az autópályára, és irány úgy Nagylak Makó. Nem tudom, hogy mennyire fogok erről tudni videót csinálni, az első mennyire fogja engedni, de egy pár kis vágókép biztos, hogy készülni fog róla. Tartsatok ma is velem. És akkor még mindjárt, hogyha kipakoltunk a szobából, a szobát is megmutatom. A szálló kívülről. Itt van egy kis kapurész, nagy kapu, ahol a motorokkal beálltunk. És akkor itt jöttök be a szállóba, vagy akár hátulról a terasz felől. Kezdésnek itt egy hatalmas nappali ülőgarnitúrákkal. Konyha, kapcsolok egy kis fényt. Kávéfőző hasonló. Innen ki lehet nézni teraszra, a motorok ott parkoltak az éjszaka. És akkor itt fölfele találunk még plusz 2 emeletet. Ja, természetesen még ott is alul volt egy szoba. Még a második emeleten voltunk. Itt is van egy kis társalgó. És itt volt egyből 4 szoba. És a szoba jó nagy francia ágyal, tévével, jó panorámával, mellette a fürdőszoba. Teljesen válható volt. Ne foss már, hát fölött videóz a pont. Na, már el is mentek. Elmentek. Megyek utánuk, mert elmentek. Maradjatok itt! Maradj itt! Szólok a többinek, arra megyünk!
face ain't been so nice. Looks like I'm stuck here for more. I've been patient this whole time, hoping you'll take me home. Köszönöm szépen, srácok, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Ha még nem tettétek meg, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, akár lájkoltad is a videót. A következő videóba találkozunk. Szevasztok!